Köszöntelek benneteket a názáreti Jézus Krisztus nevében újra. És el szeretném mondani a bizonyságot, amit mondtam néktek, hogy el fogom mondani. Hogy miért követem én az Úrt, mert az Úr sokat tett nekem. Az Úr segített engemet, és minden jó beszéd egy igével kezdődik. És el akarom olvasni nektek a Márku 7-ből a 31-es egész a 37-ig. És az ige így szól. Vindecarea unui surd mut. Iisus a părăsit ținutul Tirului și a venit iarăși prin Sidon, la Marea Galilei. Trecând prin ținutul Decopolei, a adus un surd care vorbea cu anvoiei și l-au rugat să-și pună mâinile peste el. El l-a luat la o parte din norod, i-a pus degetele în urechi și a atins limba cu scuipatul lui. Apoi și-a ridicat ochii spre cer, a spus și a zis, Efata, adică deschide-te. Îndată i s-a deschis urechile, i s-a dezlegat limba și a vorbit foarte deslușit. Iisus le-a poruncit să nu spune nimănui, dar cu cât le poruncea mai mult, cu atât îl vesteau mai mult. Ei erau uimiți peste măsură de mult și ziceau, toate le face de minuni. Chiar și pe surzi îi face să audă și pe muți să vorbească. Amin. Lássátok, milyen a mi Istenünk. Mi nekünk, akik nem tudunk beszélni, ad nekünk beszélni valót. Beszéljük az Isten igéjét. És csináljuk, próbáljuk meg, hogy meg is halljuk, hogyha süketek vagyunk, és meghalljuk az igét, és nem fogadjuk be a mi szívünkben, akkor azok szerint tényleg süketek vagyunk. Mert az Úr is azt mondja, fületek van, de viszont nem halljátok, van szemetek, de viszont nem láttok. Ezt mondja az ige, ezt mondja az Úr, de viszont ezt nekem is szól, neked is szól. Az Úr segítsen meg minket, hogy maradjunk meg Isten hitében, Isten akaratjában. És az első dolog, hogy el akarom mondani, hogy mind kerültem én keresztény, ahogy mondják keresztény. Az Úr segítsen meg engem, hogy legyek egy igazi keresztény. És nem tudom, hogy fogjátok látni, de ez a fiú itten, ez én vagyok. Igen, ez én vagyok. Tudjátok, mit jelent? Hogy én most itt vagyok, és felolvastam nektek ezt a szót. Hogy én itt vagyok, és tudok veletek beszélni. Tudjátok, mit jelent? Azt jelenti, hogy egy csodát tett az Úr az én életemben. Isten adott nekem még lehetőséget, hogy éljek. Meghosszabbította az életemet. Én rákos beteg voltam. Barátaim, testvéreim, a rák olyan, hogy visz mindent. És ritka az, aki túléli. És mikor tudtam, hogy rákos vagyok, fél évet hordtam a lábamon. Elmentem az urgencára feleségemmel, és írtam az asszonyomnak egy levelet, így telefonon. Ha 5 percen belül nem jön az orvos, én fogom magam, kimegyek, de többet vissza ide nem jövök. Hallod, testvérem, ahogy elküldtem azt az üzenetet, az orvos ott lett. Ott termett mellettem. És akkor meg, tudjátok, hogy mondtam neki? Doktor úr, domnul doktor, ez rák? Úgy, ahogy most mondom, ez rák. Azt mondja, Csezicska noncelek, nem tudtam, hogy mondják annak, hogy káncse románul. Figyeljetek, egy román gyermek, Romániában élünk és nem tudunk beszélni. Az Úr segítse meg minket, hogy tudjunk beszélni.
És azt mondta nekem, mai molto sicuro, trebuie să fiu operat. Chiar én ezt meghallottam. Higgyétek el, nem tudtam mit csinálni. Higgyétek el, nem tudtam mit tegyek. De az Úr adott nekem erőt. Az Úr ad nekem erőt. Nem bánom, ha megharagusznak rám az egészen. Nem bánom, ha megharagszik rám az egész Székelyhíd. Ha megharagszik rám az egész Románia. Ha ki leszek tiltva. Akkor se bánom meg. Tudod, mit bánok meg? Hogy nem tértem meg egészségesen. Hogy nem tudtam megcsinálni azt a dolgot hamarabb. Hogy ne tudjam, mi az, hogy betegség. Azt bánom meg, testvéreim. Beültem a kocsiba, és valami, mintha hátul ült volna, és tudjátok, ki ül hátul, a sátány a hátadnál van, és rúg neked. És tudod, mit mondott nekem? Azt mondta nekem, hát most a családod el fogja költeni az egész pénzt. Kint van a külföldön, hazajönnek. Az egész pénz elmegyen. Semmi pénz nem marad nektek. Te így is meghalsz. De nem jobb lenne, azt mondja nekem a sátány. Menj neki egy háznak. Mondom, nem megyek egy háznak, és abban a házban alszik valaki. Meghal az is. Akkor menj neki egy oszlopnak. Mondom, az oszlop kidől. Jön valaki, neki megy, az is meghal az is. Mit fogok csinálni? Azt mondja, akkor menj neki egy térnek, mert az erős. És akkor azt válaszoltam neki, és hogyha a térben nincs bekötve az a sofőr, neki megyek, kiesik az ablakon, meghal az is, mit csinálok? És akkor elment tőlem a sátány. 3 próbát adott, 3 próbálkozást megadott nekem. Próbálkozott nálam 3-szor, hogy higgyek neki, hogy jöjjen meg magamat. És elment az a hang, testvéreim, barátaim, csodálatos Isten. Hallottam egy új hangot, egy szelíd, egy Istentől való hangot, aki itt ült elő mellettem a széken, nem hátulról jött, hanem itt volt mellettem. És tudod, mit mondott? Ne félj, mert én veled vagyok. Én meghaltam a te bűneidért. Én megszenvedtem érte. Te is ki fogod bírni, mert én ott leszek veled. Nem fogsz meghalni. De viszont eztet túl kell lépjük. Mert én veled vagyok, és nem hagylak el. Testvéreim, püspökű Bilegicbe Váradra nem vezettem a kocsit. Tudjátok ilyen? Nem győztem törögetni a könnyeimet. Nem is tartottam a kormányra a kezemet. Törögettem 2 kézzel a könnyemet. 2 kézzel törögettem a könnyemet, hogy mire beérek Váradra, fel kell vegyem a testvéreimet, hogy hazahozzam, ne lássák, hogy én sírtam. És a kocsi egyedül ment. Tudjátok, mikor vettem észre magam, hogy nem én vezettem a kocsit? Amikor odaértem, és beültek az emberek. Beültek kocsiba. Akkor vettem észre, hogy én nem vezettem a kocsit. Tudjátok, ki vezeti? Jézus Krisztus. Az vezessen minket is. Tovább mindenben. És megcsináltam a kémioterápiát, ahogy mutattam nektek a képet. Lefogytam. Az orvosok lemondtak. Azt mondták, hogy már nem sok van. Mikor bementem reggel 7-től, volt, amikor fél 8-kor értem be. Nem jöttem haza, csak este. Csak este, testvéreim, barátaim, este érkeztem haza. Egész nap perfúziók alatt kellett legyek. Egész nap egy asszisztens nő mellettem kellett legyen. Szinte. De az Úr áldja meg még a lépését is. Nagyon kedves asszisztensnő, mindig ott volt mellettem, mindig mondta, mi fáj, mi a baj, mi van veled. Tudjátok, olyan az, mikor Isten odaküldi az ő embereit, odaküldi az ő lányáit, a gyermekeit, hogy vigyázzanak egymásra. És nekem odaküldte az Úr egy áldást, hogy vigyázott rám. De viszont ott volt a kórháznál anyám, bátyám, unokatestvérem, unokatestvérnőm, feleségem, néném.
Sokan ott álltak és vártak mindig engemet. Nézdik, hogy ne legyen semmi baj. De viszont Isten egy csodát tett az életünkben. Egy csodát művelt velünk, ahogy mutattam a képet. Egy csodát. Isten tud csodákat tenni, testvéreim. Isten nem változott meg. Értitek azt, amit én mondok nektek? Isten nem változott meg. Isten ugyanaz marad. Isten nem változik meg. Nem változott meg. A mi Istenünk hihetetlen, csodálatos. A mi Istenünk jó. A mi Istenünk kegyelmes. A mi Istenünk nagyon jó. Így néztem ki, és most adhatok hálát az Úrnak. El tudom mondani nektek, hogy miért követem Istent. El tudom mondani, hogy miért akarom az Isten igazságát, hogy hirdessem. Nem az, hogy mit hallasz, hogy legyen jó, neked tetszik, hogy neked szabad ez, szabad az. Nem, testvérem, nem, az nem jó, az káros neked. Mert azzal nem fogsz bejutni a mennyeknek országában. Én sem jutok be a mennyeknek országába, ha nem cselekszem ezt, amit olvasok. De ha megcselekszem és élem, bejutunk a mennyeknek országába, azt mondja az ige. Az Úr segítsen meg minket, térjünk meg, hogy lássátok itten a némának, a süketnek Isten ad beszédet, és ad hallás. Itt vagytok ti, itt vagyok én. Az Úr ad nekünk szánkban beszédet. Tudunk beszélni, tudjuk hallani Isten igéit, és mi is cselekszünk. Az Úr adja nekünk erőt, egészséget, türelmet, és cselekedjük meg Isten akaratját. Azért mondtam a nőknek is a kendőt. Muszáj hordani, testvérnőim. Ne sértődjetek meg, ne haragudjatok meg, ne szigyeljétek Istent. Merjétek felvenni Istent, és járjatok Istennel. Mi is férfiak, ne szigyeljétek magatokat, testvéreim. Vegyétek fel a keresztet, járjatok vele minden nap. Minden nap. Mert azért vagyunk elhívhatva, hogy csináljuk Istennek akaratját. És aki egyetért velem, térjünk meg mindannyian. Mert Isten jó, Isten kegyelmes, de viszont, ahogy mondtam, egy pusztító tűz is. Aki azt mondja, nem szeret engemet, elpusztítom. Egész a 3. leszármazásig, 4. leszármazásig. De aki szeret és imád engem, azt mondja, megáldom, még az 1000. családjáig, ágjáig is. Az Úr áldjon meg benneteket, akik meghallottátok Istennek igéit, Istennek hangját, Istennek csodáit láttátok, mert Isten engem meggyógyított, kivett engem a sötétségből. Amikor az orvosok lemondtak rólam, azt mondták, hogy 1 millióból Kornél, te vagy az első, aki túlélte ezt, akkor adhatok hálát Istennek. Dicsérhetem az én Istenemet. 1 millióból. Én egyedül. Uram, köszönöm neked. Csak Istennek tudok köszönetet mondani, senki másnak, és azoknak, akik kitartottak mellettem imában. Imádkoztak értem, meglátogattak, és segítettek. Az Úr áldjon meg benneteket, mindannyiótokat, akik látni fogjátok ezt a videót. Az Úr legyen veletek, az Úr áldja meg a családotokat. Ha van valami betegség a családotokban, térjetek meg, imádkozzatok, könyörögjetek az Úrhoz, és jöjjetek hozzá, hogy az Úr tudjon dolgozni a családotokban, hogy imádság által Isten gyógyít, testvéreim. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, köszönöm, hogy tovább is velem lesztek, és az Úr legyen veletek, és maradjunk el hitben, szeretetben és boldogságban. Az Úr Jézus Krisztus áldja meg mindenkit, így legyen mindenkivel ebben az éjszakában. Köszönöm, hogy vagytok, és lesztek mindig. Szeretlek titeket, az Úr is szeret titeket, el ne felejtsétek, térjünk meg, testvéreim, amíg van rá alkalom, még van idő. Az Úr legyen veletek. Ámen.